Visszatértünk, kis szünet volt. Jaj, majdnem bogár. Úrm előtt. Na, erre kíváncsi vagyok. Töltsünk addig újra. Ha majd egyszer videó kedvéért majd meg fogom mutatni, mivel jár az, hogyha nem töltünk újra pont rossz helyen. Itt rossz. Ja, hát az mögöttem volt pont. Hogy? Hát ilyen az élet. Jól tudok ebbe célozni. Na, azt hiszem ez lesz nálam az év fegyvere. Na. Jaj. Jó, itt van. Ide jöttek elvileg. Majdnem. Jaj, ne jössz meg, koma. Jó, látjátok, ez jár, hogyha nem figyel. Tehát úgyhogy, hát ilyen az élet. Sajnálom. Hát, mindenki. Én foly, én föl egy erre. Most direkt az e-mail, ahol kevesen vannak, mert akkor jobban fog menni a játék. Na. Én tesóm kedvenc szerverén. Na akkor vágjunk bele. Na akkor. Menjünk már föl, koma. Úgy van, ragadj bele a Windows-ba, vagy minden. Most bocsánat, de angol kedvenc vagyok. Azt hittem, hogy itt van. Ott van fönn egy bizonyos uraság. Aki nem akar lejönni. Jó. Kocsi. Már attól is megértek. Látjátok, gyerekek? Nem ijesztő a játék, csak éppen az, hogy érted, hogy így egyedül vagy, és akkor mi van, akkor hogyha megölnek. Értitek, így hátatok mögül. Ajaj, azt hiszem észrevettek. Az, köszi! Ez jó volt. És most figyeljétek, engem fognak megölni. Mit vagyok fönn? Látom mögül. Ebben jól tudok ám én lőni. Azt hiszem, ez lesz a kedvenc fegyverem, most ezt fogom mindenki használni. Jól tudok lőni. Én legalábbis jól tudok. Na. Úgyhogy, hát igen. Mi lehet? Rióban vagyunk, úgy hol. Nem sokára 12-es leszek. Na. Lassan végére érhetünk a videónak. Ugye Bandicam, és nem vagyok rá regisztrálva, úgyhogy csak 10 perces videó van. Hát. Szerintem már nem sokára ide jövünk. Úgy van, nyírt ki magad! Ügyes vagy. Az év ölése.
Öngyilkossága. Ott volt egy ember? Ja. Azt hittem, hogy én célzok ilyen bénán. Most tényleg nem akarom megsérteni a másikat, de akkor is. De most tényleg én azt hittem, hogy én fogok rosszul célozni. Én célzok rosszul. Most figyeljétek, hogy a dolgok szólva. Jaj! Jaj! Látjátok? Látjátok, ez benne ijesztő. De nincsen mese, ölni kell. Jaj! Ne akarom fölfedni magam. Ugorjon le azt a hodfancsom már, az meg lesz a score 7. Most hát score 3. Fenébe! Utána a snipereseket. Értitek? Majd, hogyha ti is elkezditek játszani ezzel a játékkal, akkor majd ti is utálni fogjátok, nem csak én. No, killing spree. Majdnem. Ez a Glenn egy nem képes egyszer meghalni? Jaj! Remélem nem a társam szórakozik így itt velem. Ja, nincs is mögöttem senki. Már most előttem van ez a... Nem takarodsz innen, te! Na, hogy kell menni? Várjunk, furkantsunk ki egy tervecskét. Lehetetlenség. Csak ott tudnék én átmenni, de ott meg agyon puffantanak. De hogy öltek meg? Ez szép volt. Hát nem tőlem, de... Dick. Hát... Jó volt először érezni az első ízét. Majd ti is meg tudjátok. Én meg elmondom, hogy miért olyan fontos. Azért olyan fontos, mert akkor kapsz pénzt, money-t. Hú, de nem tudok én innen kimenni, komolyan már. Na, fizika. Komolyan. Ez úgy föl tud engem bosszantani. Még van egy csomó percünk. Kösz. Köszi, Mikulás. Na, ott egy sniperes van. Látjátok? Sonyi bácsi se tud figyelni. Azt már hívta a társát is. Próba cseresznye! Nem jött össze. Várjunk, próbáljunk egy másikat, hogy nem innen. Au! Hú, de furán fogta. Szerintem bug rész. De te igen, gyerek. Ott van fönn egy ember, te. Legalább segíthettél volna, te. Ez komolyan van, ott fut és nem is veszi észre. Komolyan. Hát így már nem leszek első. De akkor sem. Én észrevettem, az meg nem. Hát ez hogy jöhet? Hogy csak úgy lehet, hogy nem figyelsz. Olyan. Szépet írt egyébként meg az egyik angol.